Őszintén szóval kicsit így félelmetes is, hogy ez így pár év alatt így kialakult. Ez egy elég megosztó topik, főleg a szakmánkban. Muszáj lesz bele tanulni, mert szerintem aki nem tanul bele, az én úgy gondolom, hogy lemarad igazából. Jaj, ezt még nekem is szoknom kell, de sziasztok, Tőke Imre vagyok, Imi, a legtöbben már azért így ismertek. 16 éve dolgozom a szakmában, az évek alatt külföldön is dolgoztam, néhány stúdióban, és pár hónapja újra csatlakoztam a Digic csapatához. Mindig is érdekelt gyerekkorom óta a számítógépes grafika, ezért amikor bejött az AI hype, ezért mindenképpen ki akartam próbálni, de legelőször nem voltam nagy rajongója. Legelőször a Midjourney-vel találkoztam körülbelül 2022-ben, és itt el is könyveltem, hogy ez nem fog működni. De próbáltam követni a technológiát, főleg Confi UI-ban. És ott annyit még szeretnék elmondani, hogy ez egy elég megosztó topik, főleg a szakmánkban, és így tisztában vagyok a hátrányaival, vagyis hogy mik az ellenérvek a használata ellen, de főleg a pozitívumokra szeretnék most összpontosítani ebbe az előadásban. Amiket bemutatok, ezek saját fejlesztések, körülbelül 3 éve kezdtem el foglalkozni vele, és még nem teljesen production ready minden szempontból, de fénysebességgel fejlődik, és már most is vannak olyan elemei, amit fel tudunk használni a pipeline-ban vagy workflow-ban. Először szeretnék néhány korai tesztet mutatni, hogyan is jutottam el ahhoz az állapothoz, amit majd az előadás végén fogunk látni. Néhány szót szeretnék Config-ról mondani, valószínűleg legtöbben ismeritek. Ez egy node-based rendszer, hasonlóan a Houdinihez vagy a Nukehoz. Open source, ingyen letölthető, bárki használhatja és fejlesztheti is. Most már megvan oldva hozzá egy elég jó integráció Houdinihez és Nukehoz is, Blenderhez is, és már láttam Unreal-lal is elég jó összekötés, vagy felhasználható dolgokat. Most már megbízhatóan lehet használni konceptgyártáshoz, lookdevhez, és amire ki fogunk majd térni, 3D asset generáláshoz is most már elég használható workflow-k vannak. Tudunk renderelni vagy generálni cloud megoldásokon keresztül is, mint például a Gridmarket, vagy a Confi UI is indított egy saját cloud rendszert, az a Config Cloud. Ezt kb. 1-2 hónapja indította. Ezek ilyen nagyon korai tesztek lennének, mivel FX-es vagyok, először effekteket próbáltam meggenerálni, ami szintén szóval először így meglepődtem, hogy egyáltalán ilyet lehet, de nagyon messze volt attól, amit elképzeltem, és szerintem az FX még mindig az a rész, amit AI-jal nem nagyon lehet helyettesíteni, de egyre jobb megoldások vannak erre is. Ezután tovább mentem arra, hogyha például van egy referenciám, amit most lent látható ebbe a kisebb képben, ez egy Houdini-ben készült jelenet, CTRL-Net segítségével és egy referenciakép segítségével rá tudok például úgymond erőszakolni egy tetszőleges környezetet a generált tartalomra, és meglepő módon például állatoknál is elég jól működött, még például akkor is, hogyha ez az orrszarvú animáció volt a referencia videó, és például itt látszik, hogy a végén egy medvét adtam meg referenciaképnek, akkor is fönt látni, hogy elég jól sikerült legenerálni a tartalmat. Hasonló technikával készült a következő kép. Itt azzal kísérleteztem, hogy bonyolultabb animációt hogyan lehet átvinni egy generált tartalomra. Itt a fiamnak egy ilyen plüss pókembere van, az volt a referenciakép. Itt a referencia videó, ami Houdini-ben készült, egy ilyen mixamós animációt töltöttem le, és ez a CTRL-Net videó, amit így arra használtam, hogy a generált tartalmat, hát ezzel irányítottam végül is a generált tartalmat.
Az látszik, hogy az arányokat azt nem sikerült megtartania a referenciaképnek, de meglepő módon nagyon szépen így is a generált tartalom az elkészült. Árdirekció szempontjából még nem nagyon működik szerintem a dolog, de egy lookdev vagy egy ilyen első ötletes bemutatóhoz már nagyon gyorsan lehet iterálni. Ezután láttam, hogy kezd bejönni az AI-os megoldások körébe az, hogy 3D modellt generálunk referenciakép alapján. Ezt legelőször a Hunyuan kínai modellel próbáltam. Hasonlóan az előző kísérletekhez itt is egy kontrollnet segítségével indítottam, mivel egy olyan karaktert szeretnék generálni, ami be lesz riggelve, azért T-póz volt az a póz, amit kiválasztottam. Ehhez ilyen androidokat generáltam, ez kb. Elsőre ilyeneket generált le egy ilyen SDXL modell, most már azóta sokkal korszerűbbek vannak. Annyit tudni kell, hogy amikor ezt teszteltem, direkt nem emberi karakterekkel kísérleteztem, mert az arcokat eléggé így elrontottam még. Most már erre is elég jó megoldások vannak. Ezután, hogy megvolt az a kép, ezt az egy képet beadtam inputnak, és egyből ilyen modelleket generált le. Itt ez már retopologizálva volt Houdini-ben, szóval egy quadrimest engedtem rá, így viszonylag most már szebb a topológiája. Alapból egy nagyon káoszos topológiát és UV-t készít hozzá, de az is használható. Mindenképpen kell egy retopó hozzá. Ezeket a textúrákat legenerálja hozzá, ez egy diffuse, egy normal map és egy height map. Ezek után egy gyors render volt, lesznek Houdini-ben, készült hozzá egy rig, és letöltöttem egy FBX animációt Mixamo-ról, retargeteltem, és így rákötöttem ezt az animációt a generált karakterre, amit átalakítottam egy crowd agent-té, és így könnyen lehet például egyszerű crowd szimulációkhoz is használni. Azt fontos megjegyezni, hogy hero karakterekhez még nem nagyon működik, de hogyha szeretnénk használni mid és background asszetekhez, crowdhoz, ahhoz most már így könnyen, hatékonyan tudjuk használni és iterálni is, szóval nagyon gyorsan lehet ilyeneket készíteni. Ez még teljesen Houdini segítségével készült el, de nem Houdini-ben generálódott, és a következő lépése a kísérletnek az volt, hogy először is rátaláltam erre a ConfigUI Houdini Bridge-re, aminek a segítségével össze lehet kötni a ConfigUI-t a Houdini-vel. Ebben a kísérletben már nem a Hunyuan kínai modellt használtam, hanem a Trellis-t, amit a Microsoft fejleszt, és ennek a licencelése is úgy tudom, hogy sokkal felhasználóbarátabb jelenleg, mint a Hunyuan modellé. Ezt a ConfigUI Houdini Bridge-et Rafael Drelik és Anatoli Ludanov fejleszti. Anatoli például most a Digicnél dolgozik, ez ilyen véletlen, és itt van a GitHub oldaluk, hogyha bárkit majd érdekel, szerintem le tudjátok majd tölteni, vagy el tudom küldeni. Hasonlóan az előző kísérlethez itt is egy referenciakép alapján indult a kísérlet. Itt direkt egy ilyen terminátoros karaktert generáltam, egyetlen nézetből, egy szemből nézetből indulunk ki. Így a karakter hátulját végül is azt úgy hallucinálja össze az AI, mert jelenleg csak ez a nézet van. Most már vannak olyan workflow-k, ahol több szöget is be lehet állítani a karakterhez, és annak megfelelően fogja generálni a modellt is. Itt most csak ez az egy nézet van. Egyből ezt a modellt kaptuk meg, amit le is rendereltem. Ez a összehallucinált hátulja, amit ott összerakott, és ezek a textúrák, amit generált, szóval azt is használom. Egyedül a shaderben a Metalnest állítottam, hogy kicsit csillogósabb legyen, de nagyon nem kellett rajta alakítani semmit, és rákötöttem a letöltött Mixamo-s animációt. Ez volt az egyik kísérlet. Ezt annyival tovább vittem, hogy az egész environmentre most már vannak olyan megoldások, hogy egy kép alapján tud egy úgynevezett ilyen Gaussian splatet generálni, ami a kamerához képest meg pontokat generál le a környezetről, és valahogy ki tudja számolni a mélységet. Szóval ez, ami a háttérben van, ez egyetlen kép alapján készült, és egy pontfelhő van lerenderelve karmában. Itt most egy kicsit ilyen
szárazabb téma jön, mert belemegyünk így a részletekbe majd mindjárt. Először így azt próbálnám felvezetni, hogy hogyan is készítem elő ezt a workflow-t, hogy Houdini-be be tudjuk vinni. Így néz ki egy Config.ui workflow, amit ugye már valószínűleg azért ismertek. Látni fogjuk, hogy ilyen különböző backdrop színekkel van különböztetve. Elől a sárga hátterűnél történik a modellgenerálás, ennél a középső barnásabb résznél van egy ilyen modell refinement. Ott nem retopologizálja, de a hibás részeit a geónak megpróbálja kiszűrni, és egy ilyen viszonylag barátibb geometriát dob ki a végén. A lila részen pedig történik a textúra generálás. Itt az egy ilyen viewport-szerűség, ahol egyből látjuk a generált modellt textúrával együtt, és ez egy custom node, amit én készítettem, mert a fönti preview-t azt már egyből be lehet vinni Houdini-ben, vagy bármilyen programba, és lehet készíteni turntable-t. Valószínűleg jobban is néz neki úgy, de olyan toolt nem találtam, ami egyből kidob egy ilyen MP4-be vagy GIF-ben egy ilyen turntable-t, és igazából ezzel az is volt a célom, hogy ezt majd fel fogom használni ahhoz a toolhoz, amit most fejlesztek, meg a végén majd azt be is mutatom. Úgyhogy nagyjából ezek a lépések egy ilyen Config.ui-os 3D generálásnál. Ahhoz, hogy Houdini-be be tudjuk vinni, kisebb modulokra szedtem szét ezt a setupot, és a backdropok szerint külön JSON fájlba kimentettem ezt a workflow-t. Kb. Úgy kell elképzelni, hogyha megvan egy JSON fájl mondjuk a modell generáláshoz, azt drag and drop-pal bedobjuk Houdini-be, és ugyanezek a nódok kb. Meg fognak jelenni, és le tudjuk generálni mindent, amit akarunk igazából a Config.ui-n keresztül Houdini-ben is. Így néz ki a Houdini-n belül ez a setup, ez a modell generálás része. Itt is egy controlnettel indul, ami T-Pose-ban van, ez egy sima képreferencia, ami be van töltve. Ez az OpenPose controlnet is, azt hiszem még egy depth mappet is használ talán még a generáláshoz. Ez még egy elég régi tavalyi SDXL modell, azóta már sokkal korszerűbbek vannak, de ez is tökéletesen megfelelt a célhoz, amihez éppen kellett. És itt most van egy IP adapter modul is, ami arra szolgál, hogy a stílust is meg lehet őrizni adott képhez, itt most ezt nem használtam. Főként stilizált karaktereket akartam generálni, hogy egyáltalán miket lehet csinálni, úgyhogy volt egy-két ilyen John Wick-es példa, meg például a Kung Fu Pandához akartam ilyen stilizáltabb verziót. Ebből ilyen harci jeleneteket akartam összerakni, amire még semmi idő nem volt, úgyhogy ez még egy előre tervben van. Úgyhogy ez a koncept része a setupnak. Ez a modellgenerálás része következő. Amit itt látunk, ez megfelel annak a Config.ui-os résznek, ami ugye sárga háttérrel szerepelt. Itt nem tudom pontosan a paramétereket, de ugye lehet a felbontását állítani, nem is tudom, hogy a textúrához is. Itt meg az UV-t azt nem nagyon lehet állítani, de mindegy, szóval az a jó benne, hogy nem teljesen random dolgot dob ki, hanem van valamilyen szinten kontrollunk a generált tartalom felett. Ezek különböző seed-del generált modellek a kép alapján, amit itt látunk, és nem sokára bejön a retopologizált rész is, amit quadrimesh-sel értem el. Nem túl szép azért, de viszonylag használható topológiát is el lehet érni vele. Ezután jött a riggelés, egy ilyen alapcsontvázat generáltam a modellhez, ez Apex riggel készült. Ez egy eléggé új technológia, szóval nekem is egy ilyen masterclass alapján sikerült megcsinálni, de teljesen használható, FK kontrollerekkel, szóval teljesen alaprig, annyi, hogy minden ilyen izülethez van megfelelő csont, amit hozzászkinneltem ugye a geometriához. Ezt a felszkinnelt csontvázat retargeteltem egy letöltött animációra, amit szintén Mixamo-ról töltöttem le, és egy Houdini Crowd Agent alakítottam ezt az egy modellt, így nagyon könnyen össze lehet rakni ilyen kisebb crowd szimulációkat. Azt azért meg kell jegyezni, ez nem szimuláció, hanem mindenféle solver nélkül el lehet érni, és ehhez még FX licenc se kell például Houdinihez. Talán még annyit érdemes megemlíteni, hogy olyan 100 000 agentet simán meg lehet így jeleníteni kb. 1 milliós tesztnél már azért eléggé meghalt a gép, de ilyen kisebb klaszterekre, ha felbontjuk, akkor is össze lehet rakni elég komoly crowd szimulációkat. És a végén pedig a render.
Itt ez Solaris-ban történt, Karma XPU-val, az alap generált textúrákat használtam, nem nyúltam bele egyáltalán, csak amit előbb is mondtam, a shaderen állítottam egy keveset, és igazából ez az eredmény jött ki. Azután tudjuk USD-ben, bármiben elmenteni, vagy bármit tudunk igazából vele csinálni. Íróhoz még ez nem működik. Amit még akartam mondani, hogy amikor ezt generáltam, az egy nagy hátránya volt, hogy egy mesh generál, szóval a szegmentáció még nem nagyon volt megoldva. Amióta ezt csináltam, az körülbelül 3 hónapja volt. Azóta már van erre a szegmentációra is megoldás, szóval testrészeket, hozzátartozó alkatrészeket külön lehet kezelni, külön lehet riggelni a meshhez, és sokkal jobban lehet kezelni. Ezt még én is azért tesztelem, erről nincsen konkrét videóm, de ígéretes fejlesztések vannak ebbe az irányba is. Ez a legutóbbi, úgymond agymenésem. Azt találtam ki igazából, hogy legtöbb art director meg rendező valószínűleg nem akar ilyen spagetti halmazokkal dolgozni, mint például a Comfy UI vagy a Houdini. Azt is tudni kell, hogy én nem vagyok programozó, szóval nem jól programozok. Mérnök informatikus vagyok, de nem tudok jól programozni. Ezt mind Gemini-vel, ilyen vibe codinggal raktam össze. Ez egy olyan felület, ami összeköti a Comfy-s workflow-kat, és Comfy UI workflow-kat lehet külön is használni, például csak képgenerálásra, de lehet például ilyen modulokban is használni. Például beírok textbe, hogy ilyen asset pakkot szeretnék összerakni, mit tudom, egy kardot, pajzsot, meg egy tört, és a végén kidobja, amit igazából kértem. Itt még van egy ilyen storyboard modul is, amit éppen fejlesztés alatt van. Annak az lesz a lényege, hogy beírok bármilyen történetet, nem kell részletesen, de beírom a sztorit, utána egy ilyen LLM modell felokosítja, amit beírtam, külön shotokra bontja, kamerabeállításokkal, és az alapján legyártja a storyboardot. Ez most ott tart, hogy a shot breakdown-t azt megcsinálja, a képeket is, csak még nem konzisztens. Azért van itt például, hogy ilyen karaktersíteket is tudunk generálni. Meg tudjuk adni azt, hogy a karaktersít legyen a referencia, például egy adott karakterre, és azzal generálja végig a sztorit, amit szeretnénk meggenerálni. Ez még nem teljesen működik, de csinálom van azért a fejlesztése. Ezen kívül van még egy ilyen fejlesztő modul, ami igazából arra szolgál, hogy próbálok tárolni egy olyan adatbázist, amit ha bármikor megkérdezek, össze fog tudni az alapján állítani workflow-kat. Ez is még fejlesztés alatt van, főként Obsidianba tárolom most. Lehet, hogy ilyen SQL adatbázissal is majd össze lesz kötve, ezt még nem tudom, mert utána kell olvasni, de egy ilyen kis fejlesztő modult is próbálok hozzátenni. Szóval amit itt látunk, az legenerálja a modellt, alapból készít hozzá egy contact sheetet, amit itt látunk, és ezt egyből be is tudjuk vinni bármilyen 3D-s alkalmazásba. Őszintén szóval kicsit így félelmetes is, hogy ez így pár év alatt így kialakult. Én egyelőre így érdekesnek tartom, meg szívesen foglalkozok vele, meg úgy gondolom, hogy munkánkat azt teljesen nem fogja elvenni szerintem, de muszáj lesz bele tanulni, mert szerintem aki nem tanul bele, az én úgy gondolom, hogy lemarad igazából. Nem tudom, ez szerintem jó végszónak.